Szép jó reggelt kívánunk, 1985, ja nem, 2021. szeptember 17-e van reggel, 5 óra 17 perc. Beszerző körútra indulunk, félhomályosan, Hollandiába Edhez, megyünk a McFly-ér, utána Victorér, és még van előttünk 1400 x kilométer. Tartsatok velünk! Na, McFly-t is összegyűjtöttük, jó reggelt kívánunk ismét, megyünk Victorér és indulunk tovább. Hozzáfűzni valód? Hát az nincsen. Nincs? Szar az idő. Na, megérkeztünk Komáromba Viktorhoz, haladunk tovább. Hozzáfűzni való? Na, Viktort is összegyűjtöttük, indul a mandula. Azaz, megyünk, mint a cunami. Na, hát Ausztria közepén vagyunk. Nem volt mit videózni, mert nem volt semmi történés. Igazából az osztrákok egész jól viselkednek, meg sem büntetnek, meg sem állítanak. Büntetés vagy nem fog jönni. Jó, mondjuk az inkább majd hazafele lesz várható. Lassan már Linznél vagyunk, úgyhogy nagyon ügyesek vagyunk. A politikán már túl vagyunk, és még nem öltük el meg egymást, ez egy nagyon jó dolog. Én is túl vagyunk. Igen, volt már pár ennyi sikamlósabb téma, amin azért már megcsúszott a politikai korrektség, de még szerintem egyelőre azt mondom, ki fogjuk bírni. Vaj, de menő! Jaj, de menő! Így haltak meg a kisbuszosok. Röhögünk, de nem vicces. Na, haladunk, bár bőven Németországban vagyunk, Nürnberg felé tartunk nagy lendülettel. Túl sok minden nem történt, levéve azt, hogy a bookingos szállás már szólt, hogy akkor legyünk szívesek egy kicsit összekapni magunkat, mert 9 óráig tartja a szállást, utána ők hazamennek aludni. Na most a GPS-ek általában ilyen 8 óra 15 és 8 óra 35 körüli adatot írnak, hogy addigra fogunk odaérni. Ha nem kerülünk be Németországba, egy dugóba se. Amire azért van esély. Ezt erre mondják, hogy csücskös. És nem tudom, hogy miért, de egyszerűen mindig, amikor Delóval kapcsolatos dolog van, valahogy mindig rohanás lesz a vége, bassz. De eddig még mindig megvolt, nem? Eddig még mindig megvolt. Ezt tegyük hozzá. Akkor ez most is megvan. Hát ha meg nem, hát Isten. Nagy a trailer, elférünk rajta. Így van. De korábban megyünk az Ednél. Igen, de úgy tűnik, hogy hétre már ott leszünk az Ednél. Lehet, hogy esetleg 9-10 óra környékén már sikerül elindulni. Akkor még akár az is előfordulhat, hogy holnap éjfél hazaérünk. De akkor azért lehet, hogy addigra kicsit föltörik a seggünk. De lehet, hogy a feleségeitek azt mondják, hogy csak 9-kor bezárnak, nem? Ja, lehet, hogy ők is bezárnak 9-kor. Bármelyik én nálam otthon nem lesz gond, mert nem is lesznek otthon. Én rám nem fog várni senki. Ott szomorkodok. Tényleg? Komolyan. Tényleg? Komolyan. Nem, hát ők elmentek a mamához, mert hogyha drága apuka úgyis lelépett, mint kurva a sezlonyról, hát itt mit várjanak rám? Na, úgyhogy így maradtunk. Föl kell venni vágóképeket is. Legyen mit összevágnod. Egy kis sajtos kiflivel együtt. Kis kamion, 80-as tábla, szarmirál haladjuk. Formába vágom meg a Jó, mindenki szép? Igen, gyönyörűek. Igen. Csapó. Hát, hogy látszódjon itt már ég megy. Ja. Csak hogy látszódjon ez a 3 alfa hím, aki Delaware megy Hollandiába. Na, kemény a squad. Mi? Ja, igen. Az meg lehet menni! Na, hát igen, szóval igazából jöttünk a Vájúba 100 kilométert, 100-as körüli sebességgel, meg 80-assal. Mindegy szarul, tehát így nem élveztük. Meglátjuk, hogy mi lesz, hogy odaérünk-e 9-re Hollandiába. Würzburg előtt vagyunk. Összintén szóval egész jó egyébként, mert most mennyi 3 óra van, aztán Pommersfeldenen túl vagyunk. Én nekem nagyjából ez a Delós hatótávom. Sötétedik, de már a holland határon tekergünk.
úgyhogy jövünk, mint a cunami. Tök jó. És egyébként szeretném megmutatni ott hátul az üres trélert. Na, az a hely, ahol most még nincs deló, de majd holnap lesz. Ja, és tök jó eseménytelen utunk van. Egyébként a dugók se kimondottan veszélyesek, úgyhogy nagyon örülünk neki. De a szállásra nem fogunk 9-re odaérni, úgyhogy azokkal sajnos most beszélni kell, hogy akkor valami más kell találnunk majd valamikor este fél 10-kor. Biztos imádni fogjuk a helyzetet. Szélességjelző nélkül is remekül érezzük a Masternak a szélességét. Igen. Kamion és betonfal között. Ja, meg. Igaz, mondjuk tükreink már nincsenek, de hát nem óra ki, nem pazarol. Bérlős vertek. Ja, legyen az ő bajuk. Köszönhetően 2021 gyönyörű szép fejlesztéseinek a McFly, viselkedjél! Na. McFly Notebooken gyorsan körbenéztük itt a lehetőségeket, és foglaltunk is egy új szállást. Haladunk afelé, most már Amsterdam környékén vagyunk. Még egy 80-90 kilométer, aztán utána talán oda is érünk, utána már csak egy kis etetés, aztán zúgunk is bele az ágyba nagy lendülettel, holnap reggel 7 óra Itatás. Után. Igen. Mert előre iszunk. A lovakat lelövik. Igen, előre iszunk a medve bőrére. Várjál, csak közben itt ezért jönnek. Ja, igen, közben is haladunk. Megnyílt a büfé? A román büfé. A román büfé, azaz. Hát igazából román traileresek. Téged veszlek, mégiscsak rólad szól. Viktor, ő jobban mutat, jobb az optikája. Ja, az. Többször mondtam már, hogy a McDonald's-ot azért ki kéne valami népélelmezési díjjal tüntetni, mert engem Kínában egyszer már megmentett az éhhaláltól, de itt is jól esik. Mondom én, hogy az öregek otthon a gyerekek. Hát nézd meg ezt a széket. Keressük a szállást, mert hogy fingunk nincs, mert minden épület ugyanúgy néz ki. Figyelj, szerintem menjünk csak ott az elejére. Azért csodákat is látunk. Gyerekek, ez teljesen nekünk való. Nem tudom, de megkérdezzük. Ez teljesen az ilyen elvetemülteknek való, mint mi vagyunk, nem? De majd ettől a családot megkérdezzük, hogy hol vagyunk egyáltalán. Úgy egyáltalán. Bármikor. Ennyi szart összehorszolni ide. Felháborító mennyiségű porfogó. Igen, itt azért leltárbizottsági tag nem lennék. Többek között. Egyébként tényleg egy ilyen lomis piacról építették ezt a házat. Valami szanatóriumból, nem tudom. Uraim, De egyébként tényleg Igen. vagy szanatóriumból, vagy diriházból. Azért a hófehérke. azért azt hagyján, de a pedálos Ferrari meg a pedálos tűzoltóautó az a kemény. Van ott felafel is. Az meg a festett tehén. Festett tehén? Ja. Van egy pár. Indokolatlan. Amerikából van egy így csesztessen, összeporzó. Itt is mi van. A szobaszám az hol van? Azt talált ki. Ott a kezet a kulcs. Várjál már, tükörben van egy majom. Várj, visszafele megy bele. Nem, jó. Na, most már jó lenne egy videón, én is rajta lennék. Mit szóltok ti ehhez?
Állítólag így kell csinálni fölülről. Nincs tokány. Jó, de igazából kéne akkor csücsöríteni is. Ja? Letöltöd az objektívet. Na, csak egy... Elég. Az íze kedvéért. Figyelj, Ezen nem akarok rajta lenni. ez egy nagyon jó. Chivas Regal. 12 éves volt 3 éve. Úgyhogy ez egy nagyon jó visz. Akkor ez még őszintén sikít, nem? Az. Na, Urak, egészségünkre. Egészség. Egi. Jó reggelt kívánunk. Hát sötét van. Nehogy már videózol. De. Ez állat. Sötét van. 6:30 van. Fölkeltünk. Megyünk a reggelihez és megyünk edhez. Ennyi. Jó reggelt. Indokolatlan. Indokolatlan? Ez az egész hely indokolatlan. Azt kell, hogy mondjam. Nem baj. Tehát így ja. Ez úgy, ahogy ez a videó is. Most minket ilyenkor videózni. Hát, nem illendő. ez nem tartozik hozzá az élményhez? Ez nem illendő. Az nem baj. Nem illendőségből vagyunk itt, hanem autót veszünk. Ez is hozzátartozik az élményhez, nem? Ez teljesen így van. Na, ennyi. Ja. Akkor jó reggelit. Jó reggeli a pálinka. Biztos, ami biztos, azért elnéztük itt a távolságot, meg voltunk győződő, hogy 10 kilométerre vagyunk vezettől. Ezt a 35-öt becsüldük 10-nek. Ez nem áll be, ez a szar. És 7 órára akartunk az Edhez érni, a 8 óra úgy látom sikerülni fog. Az idő szép, már kicsit azért most még friss. És gicses. Hihetetlenül gicses Hollandia, mint úgy általában. A büszke tulajdonos. Igen, aki hamarosan meglátja kiválasztott aráját, akiért a hozományt már kifizette. És a kelengyel is telepakoljuk. Olyan jobbra vettek ki. Aha, oda fog szerintem beseggelni. De tényleg ezt csináltam ezért magára. Van egy új épülete. Létre. Vegyed. Most látja meg a feleségét. Az igazi, aki majd parancsol neki az elkövetkező 30 évben. Still some work to do. There's one owner in America, over in California, but standing outside in the sun. Quite sun. Yeah, so this is why we expect like Let it go. Let it go. Oh, It's all adjusted. It's always good to see a door which goes up. Yeah. This one was broken inside the struts, so I just repaired it all. Fekete belső, Yeah. Figyelj, egyébként még ez se annyira vállalható. Nem olyan vészes. Nem. Abszolút nem. Ennél sokkal rosszabbul számítottam. Aha. And I know you got very good leather companies in Hungary. Yeah, he's already booked. Oh, right. So I sent the guy that there is a complete DeLorean and interior that he can do it, and he said in a few weeks. I'll be honest, there are 2 spots in the stainless I cannot repair. Very small, but this one, you can repair, we have to take the window out. Azt nem tudtam megcsinálni, mert tőle ki kéne szedni az But then I need to remove the glass, and that's No problem. and there is. Yeah. It was not with the car, but Ja, mondja. everything is original. The houses are original. You can see that the car is very low mileage. This original houses. Nagyon keveset fut. Even the tie ribs are still original. Nobody touched it. Ezt még a gyárba rakták rá, tehát annyira keveset futott, hogy még az se jött le. Ez meg ugye nem volt éppen akkor rajta, de hát ő visszarakta. Tehát ez akkor meg is van. Yeah. So that, He mostly understands English, but it's better if I yeah, translate. no worry. I know that real. What do you think about this change? The problem is with DeLorean that the hot water is spraying from this hose always on this place. So it will break. Maybe now, maybe in 5 years, maybe in 10 years. Yeah, because I changed it too. It's better to change it. It's a weak part of DeLorean. Yeah. So, but everything is
Original. Yeah, and it looks fine. Actually. And this also is done. No. You have to rebuild. You start with the fuel tank in the front. Clean it. You have to clean everything. New filter. I don't know if it's working yet. New build. Clean front to the rear. Actually, they want to buy complete fuel system or fuel lines. It's always good. Don't break. That's it. This is original? It's original compressor and it should working. Itt működnie kell, elméletileg jó. They don't break with. Normally they do about 300,000 miles. No problem. Yeah, mine is good. Yeah. And what alternator it has? The Motorola or the or the I cannot say. It's the Dusselier. Dusselier. Looks The early one, the weak one. A hővédőlemezt. Igen. Milyen. Aha, igen. Ugye, szerintem jobb, mint a képeken. Szerintem sokkal. Ja, hát az eltér az már, de a köztes többé is aztán most But attend your ride, so we have to find another place to stay. But it was very good, so it's okay. No worry. Yeah. Coffee? Kávé? Oh, no, thank you. Lehet, hogy az övé jó. Á, jó volt ez. Is it your garden? Yeah. It's the one, and he's the... But everything is wrong. I'm sure the frame was rusty, half of. I saw them on the frame as well. Yes, because half of the frame was missing. The lower part was not there. This is Hungary. Oh, it's not Hungary that frame. Yeah, Hungary. Probably from the old Indian. Okay. Mom is the Hungarian railway company. See his own stuff? So you see. Ez volt az északi oldala neki. You need to rebuild the calipers. Féknyergeket So fel what I kell do újítani. if it was my car, safety first. So new brake hoses, Yes. rebuilding the calipers, and a new master brake system. Okay. Clean. Yeah, this is what we wrote yesterday. Then the fuel system. Open up the fuel tank. Clean the fuel tank. And before you try to start the engine, Change oil. of course. Then flush new gas, new benzene from the front to the rear. You can take this one. This is the main fuel line. You take it off in a can and let them hit the floor. Na, át kell mosni benzinnel, és utána, amikor átmostad ugye egy pár liter benzinnel, utána megállod, de megint igazán valószínűleg ez is ugye This looks really clean and with the low mileage it should be good. The only risk is that if there was water in the fuel, that it's rusty. I don't know. Azt mondja, hogy jól néz ki, keveset futott, abban az esetben, hogyha nem került valahol bele víz, akkor ez jó lesz. Ha bekerült a víz, akkor valószínűleg az rozsdásodott itt-ott, akkor az nagyobb baj. De ezt most így nem tudja, még ugye ő nem jutott el odáig. My experience is with low mileage cars like this, you put fuel in it, if you clean everything, new oil, it will start. Ja, de a tapasztalata az az, hogy nem szokott gond lenni, tehát takarítsad ki rendesen, és akkor ez be fog indulni. Ez a jellemző. Yeah. And what do you think about the cage parts? Yeah. The injectors should be okay, but this is running on old American fuel that's very greasy. So for the injectors is it good,
Mindent tudok találni, jó? The only two parts is this part and this part. I expect this is okay because it's low mileage. Valószínűleg If it's igen. dirty inside, then we have to rebuild it. But you don't know. You have to Ez test it. tudja fene. About this and... This is not a problem. This injector is always good. Ez mindig Az jó. mindig jó. Azzal nincsen meg. No. The alternator, that's the weak part. This is the A generátor az ugye a korai, az a gyengébbik verzió, hogy ez a Ducali. Az biztos. change the bottle. And Actually, his lucky bastard. his main profession is electrical engineer. So I think it will be fine for him. You can always order it. It's not that let's go to the UK. Dorian, go. Azaz. Szélességet. Azt a kurva eget, Jézus Mária. Jézus Mária Szent József. Na, hát itt azért most lehet válogatni tömítésekből. Jézusom, bazd meg, hát... Komplett belsők, amit akarsz. Hoppá! Na, a nagy érték az itt van, gyerekek. Azt a kurva eget. De tényleg így néhány ajtó, Van egy pár Craig rádiója is. néhány ajtó meg Ahogy mindenféle látom. ledobálva. A balos első nincs, ahogy látom, az hiányzik. Nem, ez jobbos. És ezek itt gyáriak. Nem? Ez gyár, hát persze. Ez itt még a gyárból. 81-ből fóliával. Ez bal első. Igen. Ez bal első. Hát az ott kapásból egy pár millió forint, ez a 5 darab vagy 6. Hát ez annyi év, mint az autód. ez az 5. Igen. Körülbelül. Meg ott is egy. Ja, az is balos, az másik van. Hú, gyerekek, az a baj, hogy ide nem szabad nekem bejönni. Ez a világ összes pénzek. Itt mindent. Mindent is. Ezek a lámpának a konzoljaik. Mondjuk azért eltározni is eltároznék. Itt az meg a világ pénzét el lehet költeni. És el is fogjuk. És el is fogjuk, igen. Szerintem az első. Csak úgy. Csak úgy Ja, talomba. csak úgy. Igen, első lökös. Hopp, ez ide nekem van készítve. Hát van néhány dolog, ami Ez nekem van ide készítve. Fasz meg. Volt kéder munkát nem írtuk föl. és meglepották. Ott is van. Fasz meg. Amit akarsz, apám. De csak le kell venni, tudod, ilyen önkiszolgáló. Lepecsit van. Hozzá egy kis húzigálós kosarat. Ja, Abba beledobálod, az kijön, hogy 4500 euró. Fasz meg. Mekkába vagyunk, gyerekek. Azt mondja, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 autó van csak itt, meg még 2 van hátul, az 11, egy frame van kint, vagy nem frame, egy body, bocsánat, és akkor még van ott, ahol az a kék polcos valami van, ott van egy átjáró, és akkor ott van még vagy 6 vagy 7 autó készen. És Ed. Morning! Morning! 1, 2, 3, 4, 5. Meg ő. Azért itt van baj. Hány autó van itt egyáltalán? Hát kint számoltam 11-et. Egy kis bűró. És akkor itt ezek a kiállított autók, amik már kész vannak, csak Ez a szín, ez nekem csak valami. nem jönnek értük? Ja. Ilyen a tiéd is ilyenre sikerült. De egy majdnem mindig van festve. Hát ja, nagyjából. Hát gondolom mindegyiknek ugyanaz a baja. Turbós DeLorean motor. A Renault Alpine volt, tudod. Igen.
15 autó van itt. És ide azokat teszi, ami már kész van. Jaj, nézd már, mi van mögötted, Viktor. Oda néz. Beverly Hills-es. Na most jutottunk el oda, hogy elvileg minden megvan, csak a videó kedvéért. Na, addig fölrakod, és akkor most jön a kihívás, hogy akkor ezt oda fölimádkozzuk. És szerintem, mivel ehhez 3-an kellünk, ezért a felrakás pillanatáról nem fogunk videót csinálni, csak majd, ha fönn van. Na hát a processzről nem készült videó, és arról sem, hogy valami állat, valami bobcatet szállított állítólag ezzel a trélerrel annak előtte, úgyhogy ilyen görbék ezek a rámpák. Úgyhogy ennek a végén a Viktorral konkrétan ugrálnunk kellett, hogy a rögzítő csavart vissza lehessen tenni, de ezt a jóisten nem robbantja le innen. Nagyon mutatós az autó. Na. Ezt videózzad le, hogy tényleg minden. Hát kicsit mint a lomis cigányok feltöltöttük a Verdát. Az a helyzet, tehát hogy itt hátul az új kárpit elemektől kezdve a gumik, klímacső, generátor, az mondjuk az én cuccom. Itt az új hűtő, meg mi van itt még? Ja igen, új hűtő, ez micsoda? Fék Ja igen, féknyergek, féktárcsák. féktárcsa betét, fékcső Viktor cucca, de nem. Az még ilyen. Az nagyon alul van, azt nem látjátok. Na. Úgyhogy látogatásunk végéhez értünk, gyártottunk még egy kisebb garnitúra papírt McFly-nak, mert hogy én kicsit hiányosnak ítéltem, de reméljük, hogy elárasztjuk az okmányirodát papírral. Úgyhogy itt azért még van egy kis etvasz. Ne, a papírt azt beleted, azt inkább legyen külön. Na hát akkor csak hogy bizonyítsuk, 3-4-1 van. 8-ra jöttünk, gyerekek, 3-4-1 van. Gyerekek, ez egy ránk van tapadva, semmilyen követési távolságot nem tart, azért ez botrány. Igen, hemóta. Te mit szólsz hozzá, McFly? Tarthatatlan. Tarthatatlan, nem? Hát ez így. Na hát úgy, hogy legyünk benne mind a 3-an, Viktor. Na, hát mission complete, így röviden. Aztán megyünk haza. És az, hogy hogyan sikerül, ez egy érdekes kérdés. Hogyha nem állunk meg, és minden tökéletes egész Németországban, akkor fél 2-re én már otthon is vagyok. méter után kanyarodjon Érzek némi problémát ebben. Majd kiderül. De a McFly nem érzi a problémát még. Viszont nagyon érzi a Verdát. Ja. Én nem tudom, lehet, hogy itt jobb minőségű a fű, amit a madarak esznek, de hogy bazd meg ekkora galambokat, azért az kurva kemény, nem? Elsőbséget kellett adni a libáknak. Igen. Erre visz a GPS. Hát igazából én viszem el, én megyek erre, mert a GPS az a susnyásba akar 15 fordulós visszajövést csinálni. Itt legalább nem kell nagyon forgolódni, csak kisebb lett az út, mint amire számít. Kicsit szűk, nem baj. Pont elfér. Na nem baj, elfér. Legalább jobban meg tudják nézni az embereket elől. Ott libeg szépen mögöttünk. És a birkák és a A legújabb Renault tulajdonos tekinthetjük meg. Meg a legrégebbit. Meg a legrégebbit. Hát legalábbis a klubon belül. Igen. Mert még egy régebbi van Győrben. Ja igen.
Meg én is itt vagyok. Hello. Meg az új fiú. Na, akkor most Most csak a második. Most akkor tegyük rendbe ezt az új fiú kérdést. Igen, mert itt a legújabb gyerek. Nem. Nekem már van nevem. Neked kell Hát ez találni. az, igen, neked kell nevet kitalálni. Nekünk már van nevünk. Nekem itt még nevem sincs. Nem baj. Megszoktam. Hát azért, mert ez bemondás alapján megy. Ennyi. Ja? Hát figyelj! Jelöljük meg? Most az itt necces. Mert ott látod, Ott van szemben. Jó, lemegyünk. KFC. De De itt csak a is tükör- Gyerekek, nem látok a tükörben. Ja, bocsánat. De mind meg fogunk halni. Na, Hát most Éhesek vagyunk. tudsz benne lenni. bőven jó. Éhesek vagyunk. 2 óra van, ideje lenne ebédelni. És van KFC is jó, nem? Az nem is tudom, nem tudom. Most jelöljük. Nem A Meki az már bejárat. Én a Mekiben jobban bízok. Az ott van balra. Igen. Ott már tudom, hogy melyik műanyagot adják nekem. Óvatosan, Várjál, így bazd meg, meghalom, bazzeg, nem borítod az autót. Itt a Meki, végre tudunk egyet ebédelni. Mert hát a reggeli 2 kenyér az nem volt azért a világnak a legteteje, maradjunk annyiban. De most egyelőre jók leszünk így is. Nem. De a lényeg, hogy Hollandiából most már lassan kijutunk. Azt onnantól kezdve már csak a német gyönyörű autópályák, a dugók nélkül várnak ránk. És végig tudtam mondani röhögés nélkül. Már hogy te röhögtél Akkor volna? jobbra. Hát nekem kellett volna röhögni, hát német autópályák dugó nélkül. Hát az olyan hülyeség, mint az alkoholmentes sör. Így van. Ja. Nincs semmi értelme. Ez itt fityeg. Az eló még megvan. McFly tovább is hisz abban, hogy még ma hazaérünk. Őszintén szólva 7 óra késésben vagyunk tegnaphoz képest. Mi baj történhet? 7. 7. Esetleg 8. Tehát ez azt jelenti, hogy ideális esetben akkor hajnali 5-re mi otthon is vagyunk. Hollandia az tele van amerikai V8-akkal, és ugye hát itt aztán környezetvédelem van, meg mindenféle egyebek. És hogy én nem értem, hogy itt hogy fér el ennyi szakadék amerikai V8. Ezt már meg kell nézni. Hány? Lefőzni való? Menjünk meg. Ő még hisz. Várjál, a büszke Nem, én tulajdonos. De mit tudsz? A büszke tulajdonos és az autója. Ez a... Jaj, nem. Oda néz. Ez a legjobb kép. Tessék. Várjál. Majmot kivesszük belőle, hogy? Nem kell. Tessék. Ez életed videója, apám. Figyelj, most nincs más dolgunk hozzáig, mint téged videózni. Így van. Nem, az cenzúrázott. Szokjál hozzá. Nem nyilatkozom. Végre otthon érezzük magunkat. Állunk Németországban, a dugóban, pontosabban szépen csöndesen haladgatunk. Most már 10 perce itt jól szórakoztatjuk egymást. De talán vége van már lassan. Aztán utána majd lesz másik már Igen. itt a GPS. És bárki, aki ennek a videónak a hatására Renault Mastert szeretne bérelni, Keresse meg minket. ott van az Adunk elakadási jelző. kontaktot. Ott fönn. Meg az állófűtés. Ez nagyon lényeges volt hozzátenni. Hát csak hogy, na mint plusz feature, erre is órák kérdése volt, mire rájöttünk. Mutasd meg ezt. Mit? Ja. Ez nagyon jó. Ez nagyon jó. Kihajtható kis asztalkánk van. Úgy? És akkor ide föl tudod tenni a dokumentumot. Ja. Mondjuk a menetlevelet, amit nem írunk, mert hogy minek. Mutassam meg, hogy visszarakom. Igen, akkor figyelj, akkor már teljes. Közben vízparti van, tessék. Megtincsaljuk majd. De, hogy tiltja? Örül csak a fenyő, hogy... Hozzáfűzni való, uraim? Menjünk már. A GPS szerint akár már fél 5-re is otthon lehetünk. Megálló és Komárom nélkül, én Újpesten, igen. Igen. De abban az esetben, hogy esetleg tankolni kell, amit kell,
És Ha csak esetleg addig fel nem szünetezni kell, és esetleg valamit enni kell, és Komárom meg inkább kivinni kell, és kell, akkor nem biztos, hogy ez a fél 5 tartható. Tehát biztos, hogy nem tartható. Mert sajnos, ahol mi megyünk, ott van szükség utakra. Azok meg ilyenek. Így van. Tehát mondhatjuk, hogy McFly föltett mindent egy kártyára, és elénekelhetjük Stingtől azt, hogy a pálya mellett ez szó lesz, ha nyitva lesz. Úgyhogy az előbb még volt egy ilyen 160 km a kocsiban. Akkor volt az benzinkút mennyire? 70 Akkor volt 70 km-re, gondoltuk, ezt még megkockáztatjuk. Aztán most már csak 18 km-re van a benzinkút, vagy most már csak 15. De az előbb még 80 km volt a kocsiban, hát ez az előzőek tanulságából. És az utolsó emelkedőn föl leugrott nullára. Igen, és az utolsó emelkedőn ez leugrott nullára, és ez azóta is ott van. Minden kártyánkat föltettük a francia technikára. Nem biztos. Illetve arra az egy darab SO kútra, ami az elkövetkező időszakban lesz. Szomjasok vagyunk. Ausfahrt? Ja? Mit vegyünk? Keine Ausfahrt? Na most a változatosság kedvéért úgy videózunk, hogy nem megyünk. És akkor úgy érezzük, hogy ezzel feldobjuk az egész videónak majd a hangulatát. Meg főleg látszik, hogy elő is benne, hogy ezért nem egy utolsó feature. Meg a tulaj mondjuk nem, mert elbújt itt mögöttem, de Másodjára álltunk meg, az a fele. igen, még mindig nincsen döntés, hogy este végig nyomjuk-e vagy nem nyomjuk végig, ezt majd meglátjuk. De haladtunk, kétségtelen. Kicentiztük ezt a tankolást, Ja, mert a 105 literes tankba beleficcent, mennyi? 109? 108? Lefotóztad? Úgyhogy igen, izgalmas volt. 70-ből hirtelen lett 0 liter. Igen, jó az. De eljutottunk idáig. De valahogy amikor delózásról mindig van pár ilyen balfasság. És most megmutatjuk, hogy miért nem szeretjük az Androidot csapatostól. Ez az. Ezt azért már talán sokan látták, és hogy miért nem szeretik az emberek az Androidot. Egy WC-n lefagy. Tehát lefagyott a budik. Nincs rajta reklám. Na, jó estét kívánunk! Másodjára? Igen, másodjára, az első töröltük, mert az Ed megmondta, hogy a politikai korrektség nagyon fontos, legalábbis Hollandiában, úgyhogy most úgy gondoltuk, hogy mi is tartjuk ezt a dolgot, úgyhogy az első videót inkább cenzúráztuk. Ezt nem fogjuk. Na hát Erlangen közelében vagyunk, Bommersfeldet most hagytuk el. A Viktornak szeretett helye, igen. Ő a McFly. Ő a tettes. Aki most vett egy Delót és azt hiszi, hogy most így mindent szabad, és igazából Az a baj, hogy nem meggyőzte a Viktort, hanem a feladásra kényszerítette ezt a ma esti szállást illetően. Tehát, hogy a chili szál, chili paprika a zapszemmel együtt, meg egy tasak sóval van neki fődugva a seggébe is. és nem bír aludni. Előrébb is, de azt most hagyjuk. Értjük, hogy más a bioritmusunk. Mármint, hogy nekünk van. Értjük, hogy más a bioritmusunk, ettől függetlenül most beletörődtünk abba, hogy itt ma nagy alvás nem lesz. Úgyhogy majd itt felállva szentelünk. Úgyhogy majd egyben lenyomjuk szépen ezt az egészet, és éjjel 3, 4, 5, 6 igen, és a Soderklubos kis Ádámot fogjuk idézni hónap, hogy ez a nap már el van baszva. A hónapi napunk az el lesz baszva. Valószínűleg Linz és... Valószínűleg Linz és Szent Pölten között fogjuk nagyon-nagyon unni az egészet, és a határ átkelőnél majd valószínűleg egy kicsit mápul fogunk. Addig a Viktor legalább alszik egyet, én meg itt középen vagyok. Hát majd egy kicsit próbálunk aludni, de sok remény nincs. Így 90 fokba beállítva a getterekünk. És azt hiszi a McFly, hogy egyébként hogy nem áll fenn az a veszély, tehát hogy oké, hogy nem akarja ott hagyni az autóját egy parkolóban, tök értem, hogy veszünk rá egy ponyvát, akkor is ott megnyomorgatják esetleg, meg megnézegetünk, mint oké. Na de hát itt, a sötétségben, azért nem látja, hogy megvan-e még az autó, az meg. Itt se látjuk. Nem látjuk, fogalmunk nincs, nagy csattanás még nem volt. Az előbb volt egy román kamion, ami majdnem így a szélvédőnkön bevert egy
közlekedési táblát. Megvan még. A kamion vagy a Deno? Úgyhogy... De még ez szerencsére komoly helyzet nem volt. Ugye kamionstopp van, tehát ilyenkor azért most lehet közlekedni nagyjából. Ilyenkor csak románok mennek. Igen, jó, hát. Itt az a kérdés, hogy azok a terelések ott Ausztriában, ahol aztán tényleg éppen, hogy elférsz, azt hogy fogjuk abszolválni, de feltétlen bizalmunkról biztosítottuk McFly-t. Ja, nagy stunga látnak. Nem tudjuk, hogy fogunk-e vacsorázni, mert igazából jól becsokiztunk. Meg Viktornak még volt egy szendvicse időszámításunk előttről. Még Mezopotámiába tették vele a szalámit. Igen. De azok még tudtak szendvicset Igen, csinálni. meg volt egy Balaton szeletje, még volt rajta egy 60 filléres árcédula 1967-ből. Úgyhogy azt még... Szerinted? Nagyon jó a Balaton szeletje, nagyon szeretem. Jó. Hát mi baj lehet Teljesen jó. Inkább ez a moslék Lion csoki, amit én vettem. Persze. Princes francos Nobélia. Így van. Francos búziskodása, hogy a mi kis falunkban mondta. Az jó. Hát valami francos búziskodás. Na. Megyünk. Még túl is élhetjük. Igen. A következő videó hangulatát illetően én azt gondolom, hogy még lehet, hogy még talán jó lesz. Vagy lehet, hogy a Viktor így fog aludni, és azt én fölveszem sutyiba. Nem tudjuk. De akkor nem fogom ám világítani a fejemet. Hát te nem, majd én világítom. Amíg föl nem írja. Nem, gecik nem. Ja? Apropó gecik. Nem, fölvetem videóra. Volt itt és volt még egy DUND 1-es is. Igen. DUND. Dundi. Igen. Gondoltam, ezt megveszem. Mert hát... Na. Ez azért fontos, mert lány, ezzel most női olvasókat gyűjtünk, meg nézőket. Nem csak a nőknek van testképzavara. Férfiakat is elkap. Igen, és egyébként kiátlagoltuk, hogy a McFly hány kiló vagy? Kevés. 56 kiló? Hallod? Én nem bírom el például a saját motoromat, de hát még utas se lehetnél ott. A McFly 56 kiló, a Viktor 75, 85, 6. Úgyhogy így hárman kiadunk 2,5 egészséges embert. Igen. Na mindegy, megyünk. Reméljük a következő videó az még életben talál mindenki. Egyrészt. Hát ha nem, akkor nem lesz következő videóban, az meg. Miért? Ja, hát mondjuk még fölvehetem, ahogy éppen raknak be még, vagy valamelyikünk fölveheti, hogy a másik kettőt rakják be a tepsibe. A következő videó még lehet, hogy jó hangulatú lesz, aztán azt majd meglátjuk. A Szentség, a Szent Grál helyére érkeztünk. Az osztrák autópályán már a tököm tudja, hogy hol vagyunk, fogalmam nincs. És akkor itt most nekiállunk, bitte ordunk, ja? Orderiren, ahogy a német-angol mondaná. Álljunk neki, mint az urak, bejövünk kajálni. Ismét egy McDonald's. Ez a Harmadik. Figyelj meg, ha értem én, hogy most te fizettél, és ezt ki akartad kerülni, meg a tököm tudja. De mennyivel jobb lett volna kifizetni egy szálláson egy reggelit? Semmivel. De... Mindenki jobban járt volna. Most a Viktorral benyomtuk ezt a pálinkát. Na jó. Rövetét. Én is kortyoltam egyet, ő még tolt rá egy kis viszkit is. Megesztjük ezt a mekit. Innentől kezdve magadra vagy utalva. Az a miénk. Innentől kezdve magadra vagy utalva, öcsém, mert mi alszunk, az biztos. Na, itt vagyunk Komáromban. Hoztam az asszonynak bucsúfiát, mert azt mondta, hogy véletlenül se hagyjam ezt ki. Jó kis hosszú utunk volt, szerencsére meglehetősen eseménytelen. A mai nap folyamán szeptember 19-én 3 óra 33 perckor érkezett meg az új Delo az országba. Nagyon büszkék vagyunk rá. 1244 kg. Annyi? 4,5 méter. Egészséges, de egy kis törődést azért igényel.
És tojáshéj még van a seggén. Tojáshéj még van a seggén. Fogjál egy kicsit, mert én még fölírtam 2 dolgot, amit mindenképpen kell mondani. Ja igen, az egyik. Delót este hazahozni emberiség elleni bűncselekmény. Több okból. Ez egyik mi miattunk, a másik pedig azért, mert a Delót azt meg kell mutatni az embereknek. Ilyenkor meg nem látja senki. Ez nem jutott eszedbe hamarabb. Ezek már meggyőzőek. Ezzel érvelhettünk volna. Azért, mert most jutott el idáig a feldolgozottság. Most jutott eszembe. Én állítólag egyébként aludtam 4 órát, de hogy... Figyelj, 3-at letagadhatnám. 3-at letagadhatnék? Meg valamint még azt is megállapíthatjuk, hogy Amsterdamból idáig mi voltunk a legvagányabb trélerek. Az biztos. Tehát azt a sok hulladékot, amit hoznak be az országba, hát jó van, ez már a mi bajunk, mi legalább rendeset hoztunk. Így van. Vagy pontosabb az ország baja. Ja, Tankolunk úgyhogy egyet. ennyi. Most egy gyors tankolás nektek. Aztán te visszafekszel aludni, Az valószínű. 2-szer annyi helyed lesz. Fekszek keresztbe. A jóisten áldja a lakcímedet. Ha gondolod, itt is van hely. Azt elkezdek. Ja. Jó van, Na, akkor ennyi. Folytassátok az utat. Én nekem már jó világ jön. Mindörökké ámen. Hajaj. Na, És még mindig megyünk. és még mindig megyünk, de már nem sokáig, reggel 4:07 van. Egész pontosan. És megérkeztünk McFly-ékhoz. Úgyhogy hazakerült a Deló. Na hát leszettük a Verdát. Még egy kicsit ilyen befordulásügyi problémáink vannak ide. Nem adja jól vissza a kamera, de hát most majd a futóval, mentővel egy kicsit meghúzzuk előre, aztán majd valahogy lesz. Na, az a kapu, amiben jöttünk, gyere ide mögém, és itt van a Verda, szépen beraktuk, szoptunk nagyot, túléltük, az autó is, hála Istennek. Volt egy-két olyan mozzanat, amikor azt mondtuk, hogy hát ezt nem biztos, hogy jó volt, de mindegy, túléltük. Ben van. Nagyjából itt ért véget a túránk. McFly, mint új tulajdonos, Büszke tulajdon. új büszke tulajdonos, az új gyerek. Ha! Na, akkor vigyázzunk magunkra. Ő meg elkezdi reszelni, én meg megyek aludni. Meg én is. Most már. Ez lesz a nyitó videó, oda néz. Most kussoljunk, hogy meg tudjam vágni. Vagy hogy majd meg tudjam vágni. De szép legény vagyok, nem?